Üdvözlök mindenkit, ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezetőpartnere, és társam a Krimiben Szekér Zoltán, az OD&IT és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Mostanában sokat beszélünk a szervezetek emmi érettségéről, meg az IT rendszerek emmi alkalmasságáról, akár mi is itt a Digit Podcastnak a stúdiójában elővettük már, például a Copilotos adásban, vagy a legutóbbi orvosi emmi adásokban. Arról viszont kevesen mernek szerintem beszélni, hogy a vezetők mennyire emmi érettek, azok az emberek, akikre úgy elvileg bíznánk ennek az eszköztárnak a használatát, mennyire tudják, mi történik, miután aláírták az emmi szabályzatot, tudják-e, milyen adatokat használ náluk az emmi, kifelel azért, hogy milyen algoritmusok mentén használják ezeket az adatokat, esetleg tisztában van-e, hogy pontosan hogyan fog megtérülni az a költés, amit az emmi témakörben a cég elkölt. Aki vállalta, hogy velünk erről beszélget, Koltai Balázs emmi szakértő, egyetemi oktató és digitális transformációs vezető. Köszöntelek a Digit Podcast stúdiójában. Köszönöm a meghívást, és én is köszöntöm a hallgatókat, nézőket. Köszi, hogy eljöttél. Először is szeretném leszögezni, hogy ma nem csak az ügyvezető per vezérigazgató emmi érettségéről beszélünk, de arról is. Balázs, te mikor kezdtél emmivel, vagy akár emmi stratégiával foglalkozni? Emlékszel erre? Igen, a digitális stratégiával már nagyon régóta foglalkozom. Az AI nekem egyébként úgy jött be, hogy eljöttem a legutóbbi ilyen nagy multis pozíciómból, és így kerestem, hogy akkor merre tovább, és akkor már azt kezdtem érezni, hogy itt van egy új téma, amivel én nagyon keveset értek, úgyhogy én egész egyszerűen férfiasan bevallom, félelemből kezdtem el ezzel foglalkozni. Mert azt éreztem, hogy ha én ezt nem értem meg, és nem ismerem meg, akkor hogyan fogok utána működni a saját munkámban, mint transformációs vezető. Úgyhogy én így kezdtem el ezzel foglalkozni, és... Melyik évet írjuk kb? Ez még a ChatGPT előtt volt, de nem sokkal. Szóval igazság szerint ez egy viszonylag friss terület nekem, de nagyon érdekes, majd erről beszélni fogunk, hogy nagyon sok olyan feladatot teremt, ami meg már régóta ott van, csak most még tudatosabban kell ebben gondolkoznunk. Ez egy nagyon érdekes gondolat, mert hogy pont tegnap hallgattam egy ilyen kerekasztal beszélgetést, ahol az volt az A vagy B, vagy az érem két oldala, hogy most az emmi az egy ilyen nagyító, vagy egy ilyen egyenlősítő szereplő. Hogy az emmi mellett mindenki ugyanolyan okos tud lenni a végén, mert hogy őket egyenlően felkészíti, aki kevesebbet tudott, az is most már sokat tud, vagy nagyítjuk a meglévő különbségeinket és problémáinkat, és akár lehetőségeinket az emmi eszközök segítségével. Ez egy filozófiai kérdés. Ravasz filozófus ült veled szembe le, és tetted fel a kérdését, mint Arisztotelész. Hát amit én most látok, az, hogy inkább most széthúzza a mezőnyt. Nem mondok egy egyszerű példát, ma délelőtt voltam egy üzleti fórumon, ahol egy üzleti közösségnek tartottam előadást pont ebben a témában, amit az elején felsoroltál. És a végén mindig meg szoktam kérdezni, hogy sikerült, mi az, ami tetszett, mi az, ami nem, meg milyen gyors volt maga az a 1,5-2 óra, amit beszéltem nekik erről. És a gyorsaság az mutatja, hogy kinek mennyire volt új, meg mennyire volt unalmas. Egész egyszerűen, és 1-től 6-ig skálán néztük élőben a nagyképernyőn a válaszokat, és a két szélső értéktől kezdve mindenhol voltak emberek. Tehát volt olyan vezető, akinek ez annyira gyors volt, hogy valószínű keveset tudott ebből profitálni, és volt olyan is, aki valószínű mind ismétlés volt. Én nagyon azt látom, hogy most nagyon széthúzott a mezőnyembe. Zoli? Azért álltam meg a gondolkodásban egy pillanatra, mert így próbálom az elmúlt mondjuk 2 hónapnak az összes ilyen oktatását, konferenciáját így végig gondolni, hogy mi az, ami történik. Az a helyzet, hogy az egyik oldalon nem merik elmondani, hogy hiányzik maga az info, ezért mindenhova elmennek, de nagyon sokszor, ahogy most a szélső értékek kijönnek, az látszik, hogy tulajdonképpen ő már ezen túl van. Aki pedig új, az egy nyomás hatására megy el, mert a környezete elkezdte pusolni, hogy de neked AI kell, de neked AI kell. Viszont nem tudja, hogy mi az, hogy AI. Azt sem tudja, hogy mit kell beírni abba a kis
Google Search keresőbe, hogy most akkor abból ő valami eredményt produkáljon, és hogy gyártói oldalról is hozzak tapasztalatot. Ez abban látszik, hogy megveszik akár nevesítve a Copilotot, 2 hónap után a használathoz tartozó értékek viszont már nem azt mutatják, hogy ez egy bevált projekt. És én mostanában úgy hívom ezt, és a legutolsó vezérigazgatói találkozón én ezt elneveztem projekt purgatóriumnak. Tudnék, az a kőkemény statisztika a világban, 95%-a az AI projekteknek sikertelen. Ami magasan a bármilyen projekt fölötti 95%. És tudjátok, az a nehéz ebben, látom a hirdetéseket. Borzasztó mennyiségű olyan hirdetés érkezik, amire te ráugranál, mint cégvezető. Mert hiszen mi a célod? Költséget csökkenteni egy olyan helyzetben, amikor a benzinár magasan szárnyal. És jönnek ígéretek, hogy mi bevezetjük nálad az AI-t, ha nem sikerül, akkor a munkadíjat nem kell kifizetned. Ugye ez jó hangzik? Ez egy konkrét ígéret. De ennek az ígéretnek nincs ott a másik oldala, hogy de megvetted a licenszet, ezzel 1 évig együtt fogsz élni minimum, lehet, hogy 2-ig, mert olyan licenszet vettél. Van egy rendszer, amit nem tudsz használni, amiben a kollégák lehet, hogy föl fognak tölteni olyan információkat, aminél nincs security-leg beállítva, hogy ne menjen ki az internetre az összes bérjegyzéket. És hogy én azt látom, hogy ez a 2, ez elkezdett, rám kényszerítik, hogy vezessek be a cégemnél, mert különben lemaradok, versus a normál félelem elkezdett egy ilyen természetes lassulást hozni. Te hogy látod, Balázs? Nagyon sokan úgy keresnek engem meg, hogy tudsz-e segíteni, hogy AI-t bevezessünk, vagy hogy valamilyen eszköz kell, és akkor hogy melyik eszközt. És most már így provokatív egyébként azt szoktam csinálni, hogy azt mondom, én ebben nem tudok segíteni. Ugyanis teljesen fordítva ülünk a lovon. Arról kéne elkezdeni mindig az elején beszélni, hogy mi a te üzleti problémád. Mik az üzleti céljaid? Hol van szűk keresztmetszet? Hol folyik el a pénz, az idő, az energia a te munkádban, vállalkozásodban, vállalatodnál. És amikor erről beszélgetünk, akkor majd találunk egy csomó területet, egy csomó témát, ott mindegyiknél lehet akár több megoldást is behozni, és akkor majd lesz egy kisebb része a problémáknak, vagy az üzleti céloknak, amiket meg lehet AI-jal is oldani. De lehet, hogy egyébként AI nélkül is meg lehet oldani, és akkor 2 különböző szintű megoldás opcióban lehet gondolkozni. De hogy én nagyon ösztökélek minden üzleti vezetőt, cégtulajdonost, vállalkozót, hogy először probléma oldaláról közelítse meg a dolgot, és utána, amikor látja, hogy ő mit szeretne elérni, mit szeretne fejleszteni, innoválni, vagy költséget csökkenteni, hogy te is mondtad, akkor utána érdemes abba gondolkozni, hogy oké, akkor itt mik lehetnek a megoldások. Ugye van ez a nagyon régi mondás, hogy semmilyen szél nem jó annak, aki nem tudja, milyen kikötőbe tart. Erre gondolsz? Ez nagyon jó, ez nekem nagyon tetszik. Ha megengeded, majd használom legközelebb a képzésemet. Én is csak hallottam, nyugodtan használd. Igen, ez nagyon jó. Tehát 95%-ban kuka az adott projekt. És a rászánt átfutási idő, és a rászánt stresszes túlórák a kollégákkal, és így tovább. És akkor vágjunk bele a következő projektbe, ugye? Itt még a kukához fűzhetek egy megjegyzést, vagy akár kérdést, hogy mit jelent az, hogy egy projekt bukó? Mert azt mondjuk, ugye 95, én is láttam a statisztikát. Ez azt jelenti, hogy a projekt nem tudott végigmenni, mert például hiányoztak hozzá azok az infrastrukturális elemek, amik lehetővé tették volna, hogy végigvegyük a projektet. Vagy végigvittük a projektet, de nincs elég adatunk hozzá, hogy igazán erős AI modellt tudjunk rá tanítani. Vagy ez mind megvalósult, csak nem használjuk az eredményt, pedig ott van, csak oktatni kéne a kollégákat. Vagy lehet, hogy minden kerek és nice, de nincs meg a megtérülés. Vagy lehet, hogy az elején ferdültünk el, hogy rossz problémára hoztunk be egy megoldást. És lehetett volna sokkal nagyobbat is dobantani, hogyha átnézzük a vállalkozásnak a működését. Szóval ez mit jelent, hogy... Hát most, ugye én visszakérdezek, hogy... Nagyon helyes, mi vagyunk a műsorvezetők. Fölsoroltad-e az összes létező szegmensét? Nem, biztos, hogy nem. Nem, mert ez a csalóka. Tehát hogyan élik meg a vezetők a bevezetés utáni pillanatokat? Van-e abban tapasztalatod, és ezt most akkor visszakérdezek, hogy van-e abban tapasztalatod,
hogy igaz-e az, hogy az AI bevezetése sikeres volt, de a projekt sikertelen. Igen, tehát ugye az a műtét sikerült, igen, a beteg meghalt. Igen. Esete. Én szerintem már az elejétől vannak ilyen miszkoncepciók, és pont azért érdemes egyébként oktatással kezdeni, mielőtt bármibe belevágunk. Ez a legjobb befektetés egyébként, hogy mielőtt én döntést hozok arról, hogy merre megyek tovább, melyik problémámat választom ki, milyen beszállítóval, milyen technológiával, AI vagy nem AI, előtte értse meg ezt az egészet. És ez nem egy több hetes, vagy nem tudom, doktori disszertáció, hanem akár egy ilyen félnapos gyors képzés, amiből nagyon sok van, meg ugye mi is viszünk. De hogy mondok egy egyszerű példát, már a projekt közepén, amikor eljutunk oda, sőt a projekt elején eljutunk oda, hogy csinálunk egy proof of conceptet. Ami azt jelenti, hogy egy kisebb adatrészemen, egy nem beintegrált külön kis megoldásban megnézem, hogy ez az egész működhet-e. Elég pontosan mondjuk az előrejelzése az AI-nak, vagy elég jó eredményt ad, de amikor mondjuk e-mailekre kell válaszolni. Tehát ezt a picit megnézem egy ilyen kis izolált környezetbe először, pont azért, hogy ne kelljen nagy pénzt beleraknom az igazi nagy fejlesztésbe később, hogyha ez nem működik. És például itt, hogyha egy vezető nem tudja, hogy itt most például nem a folyamatot vizsgálom, és nem a folyamatot akarom kitesztelni, hanem csak az AI eredményét, akkor lehet, hogy azzal jön vissza, mint az egyik múltkori ügyfelem, hogy nem jó ez az egész, hát rossz irányba megyünk, mert nem, hogy kevesebb lett volna a munkám, hanem több lett a munkám. És akkor, de hogy miért lett több a munkád? Hát figyelj, ugyanúgy nekem továbbra is kézzel kell a rendeléseket, tehát a rendelési állományt átnéznem és rendelni a raktáramba a dolgokat, de most még ez mellett még le kell töltsem az adatállományt, be kell rakjam ebbe a kis mini eszközbe, utána meg kell várnom, amíg meghozza az eredményt, és utána szemmel össze kell hasonlítanom, hogy amit az AI mondana, az ugyanaz, mint amit én mondok. És hogy ez nekem erre nincs időm, hát eddig is ez volt a problémám, hogy és akkor mondom, oké, de hát ez volt a feladat, hogy most megnézzük, hogy jó-e az eredménye az AI-nak, de most nem a folyamatot teszteljük. A nagy fejlesztés végén nyilván már arról lesz szó, hogy ezt beépítjük a te rendszeredbe, és akkor meglátod az ajánlásokat egyben. Ugye az a nehéz, hogy van egy eredmény, amit kap, és az eredményben elfelejtjük, főleg a bevezetők, ezt most egy kicsit inkább így szeretném alátámasztani, amit mondasz. Elfelejtjük, hogy halucinál. Maga az AI halucinál. Ez azt jelenti, hogy ha dobozos terméket nézek, értsük a nagyokra, akkor annak a halucinációs értéke az ilyen 65 és 70% pontosságot fog tudni kiadni. Ha egy AI fejlesztő, aki ért hozzá, készíti el ezt a szoftvert, az egy nagyon jó átlagban és 85%-os halucinációhoz húzza föl azokat a rendszereket. Most, és akkor itt szoktam visszafordítani, hogy oké, ez így van. Nézzük meg egy szerződést. Jó-e az, hogyha egy szerződésben az AI 65%-os hibával javítja ki azokat a paragrafusokat, amit ki kell javítani? Mert ha erre a kérdésre azt mondjuk, hogy nem, akkor azt is meg kell nézni, hogy valóban alkalmas-e az az AI arra a feladatra, amire szánjuk. Igen, azt, amit az Oli pedzeget, szerintem ezt automatizációnak hívják, és sajnos én is látok elég gyakran ilyet, hogy már épp oda jutottunk volna, hogy minden adott ahhoz, hogy akár KKV méretben is költséghatékonyan automatizáljunk, és ezt így lesöpörjük az asztalról, és oda rakjuk helyette az AI dobozokat, és ilyen valószínűségi projekteket csinálunk, ahelyett, amit automatizálni kéne. Viszont visszakanyarodnék ehhez, amit mondtál, hogy nem tudsz nekik segíteni, ha csak nem mondanak egy jó üzleti problémát, ugye? Tegnap beszélgettem egy amerikai professzorral, a Johns Hopkins Egyetemen dolgozik, hát az ugye a világ 10 legjobb medtech mérnöki képzőintézménye. Neki az a dolga, hogy üzleti tudást adjon, pénzügyi, illetve gazdasági ismereteket adjon ezeknek a világ legkiválóbb mérnökeinek, akik egészségiparba akarnak tevékenykedni, és 20-30 éve ezt csinál. És azt mondja, hogy ő, akinek ebben rutinja van, szenved azzal, hogy megértesse ezekkel az iszonyú jó mérnöki gondolkodású emberekkel, hogy ahhoz, hogy valaminek üzleti értéke legyen, ahhoz jól definiált problémát kell megoldania. Miközben a legtöbb általa látott ilyen új kis kütyű, meg POC, meg kutatási eredmény, az vagy lárpurlár, hogy hát mert meg tudjuk csinálni, szerintünk csináljuk meg és publikáljuk le, vagy egy alul definiált problémára ad választ, vagy egy rosszul definiált problémára ad választ. Én is ezen gondolkozom tegnap óta, hogy ezt így
amit ő tapasztalott Amerikában, ezt így le tudom-e ide fordítani Magyarországra? Kicsit kiegészítve, de hogy inspirálva a gondolkodást, hogy azt mondja valaki, hogy ingatlanokra keres AI megoldást. Ugye? Tehát és akkor jó, mit csinál, hogy csinálja? Elkezdünk lefelé menni. Ez nem számít, de hát számít. Tehát, ha nem tudja a saját üzletágának a működését definiálni, akkor honnan tudna bevezetni bárhova bármilyen szoftvert? Ez is egy szoftver, tehát félreértés ne essék, ez AI nevezetű szoftver, vannak előnyei és hátrányai. Az előnye, hogy borzasztóan tudja a hatékonyság növelést csinálni, mondjuk akkor, hogyha ő hirdetéseket akar automatikusan létrehozni különböző lakáshirdetésekre egy weboldalra. Ugye ez egy feladat lehet, hogy egyébként én napi szinten 300 hirdetést szeretnék feladni, és a 300 hirdetésnek a szövegét meg kellene írni. De arra nem megoldás, hogy egyébként ő majd földolgoz jelenleg. Tehát ezt szeretném mondani, olyan ütemben fejlődik, hogy minden, amit mondok, az lehet, hogy a jövő héten már beigazolódik, hogy nem. De példaként akkor is valid, hogy arra viszont nem lesz alkalmas, hogy ő az összes létező képből csináljon egy 3D-s túrát, mert jelenleg arra más technika, más technológia alkalmas. Értitek a különbséget? Tehát hogy én azt is tapasztalom, hogy nagyon sokszor a technológia ismeret hiánya, ez senkinek nem hibája, hanem egyszerűen nagyon gyorsan fejlődik a világ, hogy a technológiai állapot és érettség a cégnél nem egyenlő azzal, amit be lehet oda vezetni. Tehát ha Excel táblát használ, és nincs neki CRM, akkor egy AI hova fogsz bevezetni? És ezt kérdezem. Tehát nekem a Lacival közös kiegészítő kérdésem, hogy te hogy tapasztalod ezt az egész AI hype-ot? Én azt szoktam csinálni, hogy amikor van egy vezetői workshop, amit tartok, amikor összeszedjük az ötleteket. Tehát eljutottunk oda, tételezzük fel, hogy van egy közös megértés, ez az alap. Van egy rövid képzés a vezetői csapatnak, hogy így egy irányba gondolkozzunk, meg közös nyelvet beszéljünk a mesterséges intelligencia kapcsán. Következő lépés, hogy akkor összegyűjtjük a lehetséges ötleteket, pontosabban a problémáinkat. Hol szorít a cipő, hol folyik el az idő, pénz, vagy hol szeretnénk innoválni, de nem vagyunk ott. Ebből összejön gyakran egy 100-as lista. És a 100-as listának a 80%-a az megy egy ilyen oldalágon tovább, mert azok nem AI-os, meg nem digitalizációs témák. Ide beesik, képzeljétek el, olyan dolog, ami már 15 éve valakinek a hasfájása, de még soha nem tudta senki megoldani, most akkor majd az AI megoldja, meg. Tehát ide mindenféle dolog beesik, és az nagyon kritikus szemmel át kell nézzük közösen, hogy akkor ebből mi az, ami tényleg technológia, digitalizáció, és azon belül is AI, és mi az, ami lehet, hogy egy képzés kell a kollégáknak. Lehet, hogy egy folyamatot kell fejleszteni, belerakni egy döntési pontot. Lehet, hogy két vezetőnek le kell ülnie, és megbeszélni a dolgaikat, mert a két csapat nem tud jól együttműködni. De ez nem AI probléma. Akkor maradtak az AI-os dolgok, és akkor azon belül, ugye, hogy mi az, ami nekünk releváns, én mindig azt szoktam mondani, hogy kezdjük a picivel. Pont azért, mert ugye a kicsi, az olcsóbb, az gyorsabb, az kisebb kockázat, és ráadásul az elején vagyunk még, és akkor, hogyha a szervezetben nem volt AI fejlesztés, meg AI implementáció, meg eszközök, akkor ez egy tanulás mindenkinek. Visszatérve a te eredeti kérdésedre, hogy hol van a mi tudásszintünk, meg vezetői tudásszint. Tehát kezdjük el picibe, az kisebb kockázat, és szépen lépésről lépésre haladunk. Tehát nem egy 3D-s, VR-os megoldást akarok az első körben az ügyfeleimnek, vagy a partnereimnek kifejleszteni, hanem lehet, hogy egész egyszerűen először egy mezei chatbotot, egy ajánlórendszert szeretnék, amik egyébként már évtizedes múltra tekintenek vissza, és megvan hozzá abszolút a gyakorlat, meg a legjobb módszertan. És amikor megvannak ezek az alap megoldások, akkor utána rá lehet ültetni, még nyilván mindig kinyitanak újabb ablakokat. Sokszor tapasztalom, hogy a legnagyobb előrelépést akkor tudunk tenni egy csapatmunkában, amikor a jó kérdéseket megtaláljuk, és valaki kimondja őket. Szerinted, Balázs, mik a jó kérdések mondjuk egy vezetői részről az AI projekt, most hívjuk így, hogy AI projekt, ezt szándékosan ködösítek, szerintem a hallgatók a végére azért sokféle módból látni fogják ezt. Egy AI projekt kezdetén mik a jó kérdések, mielőtt megrendelést kötünk egy szállítóval, vagy mielőtt előfizetjük egy évre az X-túlt? Tehát már ott tartunk, hogy tudom, hogy mi a problémám, amit meg akarok oldani, vagy még nem tartok ott? Ez egy kérdés, ugye? Tehát, hogy látom-e már a jól definiált problémámat, ugye? Mind a kettő igaz, tehát az életutat nézzük végig, hogy ha látom a problémát, föl lehet tenni már ezt a kérdést. Akkor én visszamennék, vagy csak visszamennék a KH-hoz. Első kérdésem, hogy mi az üzleti stratégiám, mik az üzleti céljaim.
Második, amit mellé mindig szoktam kérni, hogy rakjunk, hogy hol fáj. Tehát ez a két inputja van az egésznek, hogy üzleti célok, és hol fáj jelenleg. Mert lehet, hogy van egy olyan terület vagy folyamat, ami mondjuk a szűk keretmetszet, ezért nem tudok növekedni, ezért nem tudok több ügyfelet kiszolgálni, stb. Na ez a kettő, ez a legjobb inspiráló arra, hogy utána elkezdjem föltenni azokat a kérdéseket, hogy jó, de itt milyen folyamataim vannak. Hol lassul le, mit szeretnék látni másképp, hogy szeretném ezt másképp működtetni. És akkor itt jönnek ezek a kérdések, amik utána eljuttatnak minket oda, hogy akkor hogy működik ez ma, és hogy szeretném, hogy működjön holnap. Sokszor egyébként azt csináljuk, képzeljétek el, hogy van két fal, mint itt mögöttem, az egyik falon van egy barna papír, oda fölrajzoljuk a mostani folyamatot, a másik oldalra fölrajzoljuk a jövőbeli folyamatot, és mindegyiknél megnézzük, hogy milyen lépések vannak, döntési pontok vannak, milyen adatok alapján dolgoznak a kollégák, milyen rendszerekbe fut, mennyi az átfutási idő. Tehát tiszta képet akarunk látni abból, hogy ma hogy nézzünk ki, és hogyan szeretnénk kinézni a jövőben, és amikor ez megvan, akkor vagyunk kész arra, hogy elkezdjünk számolni például, hogy akkor ez mennyit fog nekünk hozni a konyhára, érdemesebb egyáltalán belevágni, egyáltalán ez AI vagy nem AI, akkor már jobban látszik ez az egész. Tegyük fel, hogy sikerült eljutnom oda, hogy egyrészt megvan a jelenlegi folyamat, ami fáj, tehát nyilván egy olyan folyamatot fogsz rajzolgatni, amit azért akarsz átrajzolni, mert fáj, és kezdek a kollégáktól, a partnerektől, a ChatGPT-től és minden forrásból ötleteket gyűjteni arra, hogy milyen emmi beépített segítségeket, vagy milyen emmi fejlesztéseket tudnék azért betenni, hogy ne fájjon az új folyamat, vagy le annyira. Hogyan tudod ezeket priorizálni? Milyen módon lehet azt eldönteni, hogy egyrészt költség-haszon elven, másrészt bármilyen más szempontból most akkor 5 ötletből, vagy 10 ötletből egyet, vagy 2 fog megcsinálni? Hát van a nem... Ez egyik volt a kicsi, bocsánat, tehát csak jelzem, hogy figyelek, tehát az egyik, hogy ha az elején járunk az AI-nak, akkor vegyük hátrébb, vagy tegyük hátrébb azt, ami túl nagy. Ez egy fontos szempont. Mi van még emellett? Jó, hát a másik az, hogy mennyire vagyunk kész az adott fejlesztéshez, és akkor ez jelentheti azt is, hogy egyáltalán az ehhez szükséges adatok, amik mondjuk folyamat, nagyon magas szinten beszélünk, de mondjuk vigyük le, tehát mondjuk szeretnék termékajánlásokat adni az ügyfeleknek, amikor például kapcsolatba lépnek velünk bármilyen fórumon, hogy tudjuk azt, hogy nekik mi az, ami még izgalmas lehet. Vagy szeretnénk mondjuk jó ajánlatokat írni. Ma írok napi X ajánlatot, de szeretném ezt sokkal gyorsabban, hatékonyabban. Tehát ilyen egyszerű dolgokról beszélünk, nem science fiction. És akkor az első kérdés az, hogy oké, ez most mennyibe kerül nekem ma, és akkor hogy szeretném, hogy ez menjen a jövőben. Tehát itt már el tudok kezdeni egy ilyen megtérülés számítás felé elmenni, ez az egyik, ami még nagyon fontos szerintem. A másik az, hogy mennyire vannak meg hozzá az adataim, ez az, amit az előbb elkezdtem mondani, tehát ha például termékajánlásokat szeretnék, akkor megvannak-e hozzá az adataim a termékeimről, vagy az ügyfeleimről. Tehát valahonnan kell, hogy legyen adat, amihez majd nyúl az eszköz, hogy tudja, hogy kinek mit ajánljon. Vagy megvannak-e mondjuk az eddigi ajánlataim, amiket kiadtam, látszik-e az, hogy milyen ajánlatok voltak sikeresek, és milyen ajánlatok nem voltak sikeresek, milyen típusú ügyfélnél. És akkor ez lesz például az az adatbázis, amit a mesterséges intelligencia használ, hogy kiszedje belőle a mintázatot, és akkor tud majd nekem jó ajánlatokat írni, mondjuk piszkozatokat írni. Tehát ez nagyon fontos, hogy megvannak-e hozzá az előfeltételek, megvan-e hozzá az adatom, digitálisan van meg-e az adatom, vagy papíron. Ez egy ugye, gyakori kérdés, hogy megvan az adat, jó, de akkor nézzétek, itt vannak a mappák a polcon, oké. Ma már azért egyébként ez ritkább szokott lenni, hál' Istennek, de attól még nem biztos, hogy jó állapotban vannak. Hiányosak-e, torzítanak-e, a rendszerek, amiket akarok használni, ahhoz tudok-e kapcsolódni például. Vagy pedig egy olyan rendszerem van, amihez még az API kulcsokat se fogom tudni, mert már az a fejlesztő az nincs akkor íródott, amikor még nem volt. Okay. Igen, tehát ez is lehet. Tehát én azt szoktam mondani, hogy nézzük meg az előfeltételeit, hogy mi egy mezei, átlagos AI fejlesztésnek az előfeltétele, és ha ezek megvannak, akkor azokkal foglalkozunk, ahol megvannak, kezdjük a picivel, és akkor majd gondolom a pénzügyi, meg a megtérülés számításról külön akarunk beszélni még. Akár most is? Beszéljünk, bármikor. Oké. Megtérülés. Ugye a nap végén minden pénzről szól. Azért csináljuk ezt az egészet, mert a tulajdonos szeretné, hogyha több profitja legyen, magyarul ennek meg kell érnie pénzügyileg is. És ez egy nehéz kérdés. Ugyanis az, hogy mennyibe kerül nekem ez a fejlesztés, vagy ez az eszköz, azt úgy viszonylag könnyű többnyire kiszámolni. Miért is? Mert tudom azt, hogy ennyi a havi licencdíjam,
kapok egy ajánlatot egy fejlesztő cégtől, akkor ez ennyibe fog nekem fájni, mint befektetés. Itt is vannak egyébként bizonytalansági tényezők, mert hogy mennyi tokent fog használni a megoldás, azt úgy nagyon... Ezt nem lehet megbecsülni, ezt igen. nehéz megbecsülni. Ezt köszönöm, hogy mondtad, mert hogy szerintem ezt tipikusan nem írják bele a megtérülési számításokba ma. De gyakorlatilag, mint a struc, úgy készülnek ezek a sorok, hogy az a sor, azt tudjuk, hogy lenne, de nincs benne az Excelben, igen. Mert ha benne lenne, akkor el kéne magyaráznom a főnöknek, hogy miért nem tudom, hogy az mennyi. Igen, és ez nehéz. Nagyon nehéz az, hogy bizonyos helyzetekben, mint tanácsadó, ugye én az ügyfelet képviselem. Ezért, amikor a szállító ott ül velem szemben, és én felhívom a figyelmét, hogy a tisztánlátását összezavarom tényekkel, akkor... Ezt te szépen mondtad. akkor vannak nehéz pillanatok. Mégpedig azért, mert egyáltalán nem mindegy, hogy utána a havidíjban a tokenekre mennyit fog elkölteni az ügyfél. Igen. És ez egyébként még mindig a könnyebb része a megtérülés számításnak, mert akkor ott van a másik, hogy mennyit szedek ki belőle. Tehát üzletileg nekem ez hogyan fogja megérni, magyarul mennyi költséget takarítok meg, vagy mennyi plusz forgalmat, profitot indukálok. És ez már egy művészet inkább, mint tudomány. Hogyha azt látom, hogy mondjuk van egy 5 fős csapatom, és az 5 fős csapatomnak az idejének a 25%-át meg tudom spórolni, mert van egy olyan megoldás, ami ezt lehetővé teszi, akkor ezt könnyű kiszámolni, mert ez azt jelenti, hogy szuperbrutosítom a bérüket, és annak leveszem a 25%-et, és havi szinten ennyi spórolok meg. Ez így pipa. Na de mi van akkor, ha én azt mondom, hogy például olyan eszközt csinálok, ami által például a kollégák gyorsabban tudják kiszolgálni az ügyfeleiket. És ezáltal nő az ügyfél elégedettség, és bízunk benne, hogy ez segítene nekünk a brandingben. És lehet, hogy akkor ez ki fog hatni a nap végén a forgalmunkra, az ügyfélszámunkra, stb. Na, akkor itt milyen számokat szeretnénk látni abban az Excel táblában a másik oldalon. És ez egy ilyen guessing game, ez találgatunk gyakorlatilag. Itt a legjobb becslésekkel kell élni. Én azt szoktam mondani, hogy legyen egy ilyen legjobb eset, meg egy legrosszabb eset, ahogy ezeket átfordítjuk és forintosítjuk, de mindenképp valahogy mutatni kell, mert hogy a nap végén pont ezért csináljuk. Hogy nőjön az ügyfélszám, nőjön a forgalom, legtöbbször ugye a nap végén ide szeretnénk kihatni, vagy csökkentsük a költségeket, de hogy ezeket akkor föl kell sorolni, és akkor a legjobb és a legrosszabb eset között lesz valahol majd a valóság. Tehát ez egy fontos. Nem tudom, szabad-e vitatkozni. Kiegészítéssel élni biztos szabad. Én azt mindenképpen kiegészíteném, hogy az az eset, amikor a kollégák munkaidejével spórolunk, az a legtöbbször nem realizált nyereség. Tekintettel arra, hogy jön a KKV vezető, és teljes joggal mondja, hogy itt nálunk 4 éve nem volt mozgás, nem megy el a kollégáim, meg nem akarom kirúgni, mert szeretjük egymást, és jók vagyunk együtt. És ilyenkor jön el az a pillanat, ahol el kell döntsd, hogy ezt erőlteted, hogy de ki kéne, mert ki fog szárazódni a piacról, vagy azt mondod, hogy akkor nézzük meg, hogy tud-e a kollega többet termelni. Nem? Igen, ezt nagyon jó, hogy mondod, mert ezt átsiklottam fölötte, de abszolút releváns. A legtöbb ügyfelem az nem azért keres, mert ő csapatot akar csökkenteni. Van olyan is, de ez ritkább. Tudjátok, hogy miért szoktak elkezdeni ebben gondolkozni, hogy AI, és akkor, hogy induljunk előre, és csináljunk valami jó megoldást? Mert nem tud embert találni. Vagy ha megvan az ember, nem tudja megtartani. Tehát például van egy olyan ügyfelem, amelyik napi több ezer e-mailt kap, mert ilyen szállítmányozással foglalkoznak, és hogy akkor minden egyes szállítmányhoz rengeteg e-mail indukálódik, és ott az a probléma, hogy bővíteni a csapatát, még a pénz is megvan hozzá, tök jó fizetéseket ajánlanak, de a próbaidő alatt sorba fölmondanak, mert tudjátok, mi a feladat? Naponta olvass el 1500 e-mailt. Ez ugyanaz, mint a Security Operation Centerben a logelemzők. Ugye az incidens bejelentések miatt át kell nézned, ugyanennyi logot kell átnézned. Egyszerűen kiégéshez vezet. Igen, mondok én is példát mondok, hogyha ti is példát mondtatok, futárcég, ételrendelés, reklamációk, az ügyfél küldi a fotót, hogy nem az jött. És látod, hogy de ő kiszedegette belőle a sült krumplit, látszik, vagy de ő beleharapott, hát akkor, tehát hogy egy csomó ilyen hülyeség van, amit de emberek vagyunk, és de hogyha valakinek az a dolga, hogy reggeltől estig a hülyeséget kell, látni, nézni, és valamit reagálni rá, az azonnali kiégés. Ez 2 hét és kész. Nem akarsz látni még egyet sem ebből. És ezért mondtam azt az előbb, egyébként, amit te az előbb mondtál, hogy akkor jó, nem spóroljuk meg konkrétan azt a munkabért, hiszen maradnak a kollégák, de mivel foglalkoznak egyébként, ezért mondtam, hogy
az előző, meg a jövőbeli helyzetet egymás mellé kell tenni, és meg kell nézni, hogy mi lesz a folyamat, az emberek mit fognak csinálni, hogyan fogják csinálni, mivel töltik az idejüket, és hogyan lesz ennek vállalkozás szinten haszna. Elérkezett a félidő, úgyhogy így in medias res, vagy in res medias pillanatban kérdeznék valamit, aminek semmi köze a témához, de mégis rólad szól, ha már te vagy itt. Ezt hívjuk személyes szálnak, és egy kulturális húrt pendítenék. Milyen zenei élményeitek voltak mostanában? Hogy álltok a zenéhez? Élő, vagy felvételről? Másokkal, vagy egyedül? Kérlek, te vagy a vendég. Ja, jó, akkor én Kezdted mondom. el? Én kezdjem. Jó, én képzeljétek el, hogy egy pár évvel ezelőtt a születésnapomra kaptam feleségemtől egy ilyen okos speakert, amit a nappaliba használunk, és Google fut rajta, és akkor én beszélgetek vele, hogy milyen zenét akarok, és amióta ez van, azóta úgy kitágult a zenei fogyasztásom, mert Spotify az mindenféle ilyen zenei irányzatokat még bedob, és sokkal több fajta zenét hallgatok ma, mint mondjuk 5 évvel ezelőtt, pont az AI hatására, mert ő állítja össze a lejátszási listát, de ugye ezek okosan csinálják, mert nem csak azt a stílust hozzák ki, amit én kértem tőle, hanem egy kicsit kikalandozik jobbra, kikalandozik balra, és így tágítja a nézetemet, és nekem ez abszolút működik. Hát vagy legalábbis belövi azt, amit még szívesen meghallgatsz. Igen, és akkor kísérletezünk, és akkor tesztel. Úgyhogy én nagyon sok stílust hallgatok ma már, viszont a legutóbbi élményem ugye nemrég volt Balázsnap februárban, és az édesanyám küldött nekem egy John Lennon számot, de ilyen country stílusban. És mondta, hogy ez mennyire tetszik neki, meg szuper, és hát nagyon tetszett nekem is egyébként, de hát megnéztem a YouTube-on is, ez egy full AI song volt. Tehát a dal, a hangszerelés, az emberi hang, és még a grafika mögötte is full AI volt, abszolút élvezhető volt. És akkor ezt én jeleztem édesanyámnak, és akkor utána már nem volt annyira tetszetős ez a dal, de hogy bődületes egyébként, hogy mennyire AI-t fogyasztunk ma már. Ijesztő egy kicsit nekem. Laci? Én kiskorom óta zenével élek, nagyon szeretem. Egyébként a countryt az én édesanyám is szereti, úgyhogy azt szólt otthon sokat. Gianni Morandi és egyéb olasz slágerek mellett. Minden evő lettem ebből a szempontból. Azt szoktam mondani, hogy minden stílusból, ami a csúcs, vagy ami a minőségében a teteje, azt én szívesen hallgatom, de mostanában nagyon keveset, és ennek az az oka, hogy egész egyszerűen átalakult az élet. Egy családapaként mindenféle kötelesség van, és viszont a zenei ízlés a családon belül az elég szűk mesdje az, ami mindenkinek úgy tetszik, és akkor inkább mindenki fülesbe hallgat zenét, vagy kocsiban, amikor egyedül vagyok, vagy ilyesmi. De az meg nagyon ritka, mert én például elektromosról erre járok, úgyhogy hát most már az ilyen kuriózum. Visszakanyarodva az Emmihez, illetve hát Zoli már azért pedzegette, hogy az Emmi már a zenei világban is ott van, de most az üzleti Emmire gondolok. Kinek is jó üzlet az Emmi? Szerintetek a szolgáltatónak, a nagy cégeknek, akik ennek az infrastruktúráját adják, a tanácsadónak, az ügyfélnek, mindenkinek, senkinek? Mi a tapasztalatotok? Az egyes számú mondatom, hogy mindenféleképpen annak, aki ezt energiával ellátja. Tehát az a cég, akihez energiát biztosít, az biztos, hogy óriásit fog kasszálni. A technológiai cégek is óriásit fognak kasszálni. De ha most nem ezt a gonosz dolgot nézem, hanem azt nézem, hogy mi az, amivel több lehetősége van egy AI-t használó cégnek, az, és ez nem biztos, hogy Magyarországon feltétlenül ugyanúgy fogjuk érteni. Nekem ez is egy problémám, de ezt most így fontos, hogy megbeszéljük. Azért vezethetek be egy céghez, és azért feltételes mód, azért is bevezethetek egy céghez mesterséges intelligenciát, hogy több időm legyen. Nem csak azért kell bevezetni, hogy termelékenyebb tudjak lenni 100%-ról 130%-ra ugorva csináljak valamit, hanem azért is bevezethetek, hogy a 100% megmaradjon, de egyébként 70%-nyit tegyen bele az ember. És azt gondolom, hogy ez a mental set, ez jelenleg hiányzik. Csak arról beszélünk, hogy hogyan lehet ezt a dolgot kiterjeszteni profit oldalon, de a másik oldalon a mentális egészség részéről soha senki nem beszél. És itt jön be egy szerintem kevésbé átbeszélt kérdés, hogy milyen hatása van ennek a típusú, ugye a gőzgépek idejében összetörték első körben a gőzgépet.
Tehát milyen hatása van ez az emberre, aki ebben a szervezetben dolgozik. És ezt a gondolkodást is szeretném számotokra is kinyitni, hogy mi az, amiben szerintetek ez a kérdés, ez etikailag is helyes. Elgondolkoztattál. Egyébként az én optimista, ilyen naív énem azt mondaná, hogy tök jó, hogy itt az AI, mert gondoljunk abba bele, hogy ugye az izommunkát már átvették a gépek nagy részt, tehát most egy bányában már nem csak csákjával, hanem ugye gép, tehát egy csomó, ezt értjük mind, nem cipekedünk, hanem vannak teherautók, azok viszik oda, stb. Tehát az izommunkát átvette a gép. Most a gondolkozást, legalábbis annak egy részét is át tudja venni a gép, tehát hogyha nagyon messziről nézzük, akkor alapvetően milyen jó az emberiségnek, hiszen egyre több dolgot fogunk létrehozni, szolgáltatni, elérhetővé tenni, anélkül, hogy valakinek az izzadságos munkája, vagy 40 órás, vagy 50-60, ne adj Isten órás munkahete múlna rajta. Ez az ilyen holisztikus nézet. De valahol én azt látom, hogy mi emberek mindenbe sikerül belerakni a magunk gyarló természetét, és az egyenlőtlenséget én azt látom, hogy növekedni fog. Tehát én ebben nem vagyok sajnos optimista. Én azt érzem, hogy lesznek az abszolút nyertesei ennek az egész fejlesztésnek, meg fejlődési lehetőségnek az AI kapcsán, és lesznek a tömegek, akik, hogyha nem tartják a lépést, és nem ismerik ezeket az eszközöket, nem tudják használni, nem részesei ennek, azok valahol a vesztesei lesznek. Elegendő, hogyha arra gondolunk, hogy a Covid alatt a gazdagok azok megtöbbszörözték a vagyonukat, a tömegek kezdtek lecsúszni. És minden egyes válságnál valahogy nyílik szét az olló, és az AI az meg plusz egy ilyen dolog, hogy alapvetően ez egy drága dolog, és aki ezt szolgáltatja, annak óriási lehetőségek, pénzügyi lehetőségek állnak előtte, mi meg pedig próbálunk lépést tartani. Tehát mi valamennyien, itt akik az asztal körül ülünk is, meg az ügyfeleink próbálnak ezzel lépést tartani, de hogy ez pont mikor billen át, és már tényleg tömegeknél nem lesz relevanciája az ő tudásukra, munkájukra, munkaerejükre, ez egy nagyon nagy kérdés szerintem. Én ugyanígy látom, és a mentális egészség mellett még más problémákat is látok vele. Mi a baj ezzel? Ugye a kutatók azt egyértelműen látják, hogyha egy diák, gondoljatok bele, mi most itt azért több évtizedes múlttal a hátunk mögött beszélgetünk, és egy olyan iskolarendszerben nőttünk fel, ahol okostelefon sem volt, nemhogy emmi. Tehát mi először megtanultunk számolni, utána megtanultunk gondolkodni, utána megtanultuk ezt leírni és elmondani. Jó esélye, nyilván akinek ez nem adatott meg, olyan is sok van. De és ezzel a háttérrel és rutinnal, miután ezt alkalmaztuk is, kaptunk évtizedekkel később egy emmit a kezünkbe és a szemünk elé. Most az a diák, aki most kezdte az egyetemet és most használ emmit, annak semmi nincs meg szinte ebből, okostelefonnal a kezében nőtt fel, és nem kellett neki úgy teljesítenie egyetemi környezetben, hogy nem használt emmit hozzá, vagy nem tudott hozzá emmit használni. Magyarul nem is annyira szerintem az alapismeretekkel van a bibi, vagy arra kéne még többet költeni, hanem az audit jellegű gondolkodásra, hívjuk kritikus gondolkodásra. Kritikus gondolkodásra. De hogy tehát arra, hogy hogyan csinálom meg a feladatot magam, és utána hogyan csinálom meg emmivel, és hogyan tudom értékelni, hogy amit az emmi ad, abból mi az, ami használható, mi az, ami problémás, hallucináció, tudok-e valahogy dönteni. Most írtunk Solymos Ákossal egy cikket gyerekkor, tehát 3 évestől gyakorlatilag igen, én most a 18 éves, pluszosról beszélek. 12 évesig vizsgáltuk, hogy milyen hatással van a gyerekekre ez a képernyő előtt töltött idő, hiszen le is tolódott gyakorlatilag ez az egész. És a probléma, amiről, hogyha már itt vagyunk, akkor beszéljünk, jó? A 3 éves gyerek, aki megkapja a képernyőt maga elé, az olyan kognitív zavarokkal kezd küzdeni, hogy 3 évet veszt abból a képességéből, amit idáig mondjuk mi nem vesztettünk el az első bemenéskor az iskolában. Tehát technikailag egy 3 éves fejlettségű agyi kapacitással rendelkező gyerek érkezik az első osztályba 6 évesen. És képzeljétek el, hogy... És ez még csak nem is az emmi, ez csak pusztán ez pusztán attól, TV, hogy... Igen, kis videók és TV, kis videó és számítógép. Viszont ezt nem lehet pótolni.
Tehát nem az van, hogy kicsit többet tanulsz, kicsit máshogy tanulsz, ez innentől fogva már egy lemaradást fog hozni. Elképesztően sok olyan cikket írtam az elmúlt, nem tudom én, 1 hónapban, ahol pont azt mondtam el, hogy a kritikus gondolkodás hiánya, ami azt jelenti, hogy mi rendelkezünk, ahogy a Laci is mondta, ezzel a tudással, hogy kell egy céget mondjuk vezetni. Adunk egy utasítást az AI-nak, és az AI ad egy választ. És hát jó, értjük, te most halucináltál, légy szíves, javítsd ki a halucinált válaszodat, ezzel ki van egészítve a prompt, értettük, hogy halucináltál, nincsen semmi baj, itt van még egyszer. De akkor most nézzük végig a jövő munkavállalóját, aki innen érkezik, ezzel a 3 év gappel, hívjuk így. Ő meg fogja kérdőjelezni, amit kap. Képes lesz megkérdőjelezni, amit kap. És hogy még egy pici dimenziót behozzak. 90-es években a könyvelők azért kezdtek el programozni, mert baromi jó könyvelők voltak, és több szabadidőt szerettek volna maguknak, ezért csináltak könyvelő szoftvert. Most egyetem, ott vannak a srácok, és adok nekik egy feladatot, hogy figyeljetek, csak AI-t használva vezessetek be egy ügyviteli rendszerben egy pénzügyi modult. Ők programozók. Nap végéig nem sikerül bevezetni egy pénzügyi modult, mert kimarad belőle például a cash flow, mert ők nem értenek a pénzügyekhez, nem értenek a könyveléshez. Most, hogyha ebből a szempontból nézzünk egy AI használatot, bevezetjük a saját pénzügyeinknek a nyomon követésére, akkor azt szeretném megkérdezni, hogy és ez valóban igaz, azok az adatok, amik benne vannak, azok 100%-ig megfelelnek, és kinek kell a döntési sorban megkérdőjelezni, hogy hitelesek vagy nem. És itt térnék vissza arra a kérdésre, hogy amikor fölírtad a 2 oldalra ugye A-B verzió, és hogy folyamat és döntési lánc, akkor a döntési láncban valójában föl tudjuk-e fedni, hogy az az ember, akinek a döntésén múlik, az képes-e használni azt az eszközt? Ez a kérdés. Igen. Hát abszolút a kritikus gondolkozás az szerintem végig nagyon fontos. Tehát amikor az van egyébként, hogy valamilyen nem automatizált folyamatot automatizálunk, akkor elvileg az a tudás az ott megvan a kollégákba. Ott azt kell csinálni, hogy fejleszteni a tudásukat, hogy tudják használni az eszközt. Ilyenkor ezt szoktuk csinálni, ez így megvan. De aki már ugye a kézbe ül bele, és ráadásul a mesterséges intelligencia el is altatja ezeket a védekezési eszközeinket, mert amikor már 3 hónapja használom, és mindig jó választ adott eddig, akkor már lehet, hogy a 4. hónaptól már nem leszek olyan kritikus a választaival kapcsolatosan. És itt jön be az, hogy akkor már nincs meg ez bennem. Úgyhogy, ez nehéz. Én is oktatok az egyetemen, és olyan jó is, meg rossz élmény is egyébként, mert ugye ők ilyen 20 éves forma diákok, de vannak felnőttek is a levelezőn, és az AI-ról hallanak tőlem előadásokat, meg gyakorlatokat, és például amikor kiadok egy feladatot, hogy ezt prezentáljátok, akkor van az a csapat, aki belássa magát, és látom, hogy értik. És olyan jó látni, hogy lelkesek, és használták az AI-t, mert nem bolondok, hogy ne használnák. Nem is tiltom, mondom, hogy használjátok nyugodtan az AI-t, de ha belekérdezek, tudnak válaszolni. A B csapat, azt tudjátok, hogy ad elő? Látom, hogy az egész prezentációjával az AI-t megcsinálta, igen. És ugye angolul zajlik a képzés, fogja a mobiltelefonját, és szó szerint felolvassa az angol szöveget, amit mint narráció az AI legenerált neki, hogy ehhez a szlájdhoz ezt kell mondani. És nem tudsz belekérdezni. És ez a veszélyes egyébként, amikor igen. Így használja. Szabó Gábor professzor, pont tegnap hallottam ezt a mondását, szokta mondani, hogy használd az emmit, az nem azt jelenti, hogy az emmi megcsinálja, hanem az emmi csinál valamit, de megcsinálsz még valamit. És akkor használtad fel azt, amit az emmi csinált. És ezt a részt viszont nekünk ki kell az egyetemen, a diákokból valahogy faragni. Ki kell belőlük növeszteni, vagy ki kell belőlük préselni. Különben ők úgy mennek el, hogy azt hiszik A, hogy ez elég, mert hiszen ott is elég volt, B, nem tudják, mit vesztenek. Hát honnan tudnák? Hát nem láttak olyan eredményt, amit úgy tudtak elérni, hogy ők még hozzátettek valamit. Csak azt az eredményt látják. Visszakanyarodva egy picit a vezetőkre. Ugye a vezetőktől jön az, hogy mit tud teljesíteni egy szervezet, hiszen ők tűzik ki a célt, ahogy te is mondtad, illetve ők motiválnak. De ha a szervezet egészét nézzük,
tudsz-e valami jó hozzáállást, vagy módszertant, vagy megközelítést adni, hogy honnan tudja egy vezető, vagy egy tanácsadó, hogy a szervezet, akivel dolgozik, érett az MI használatára? Hát ugye lehet fölmérést csinálni az elején, mi szoktunk. Tehát amikor például egy eszközbevezetés van, akkor azért föl szoktuk mérni. Vagy akár amikor például egy megrendelés során viszek oktatást egy céghez, akkor sokszor én nagyon örülök, hogyha ez föl van mérve, hogy a kollégák most jelenleg mit használnak, hogyan használják, milyen tudásszintjük van, mert akkor ahhoz lehet igazítani a fejlesztést is. Ez az egyik. A másik pedig, hogy sokszor egyébként útközben derül ki. Tehát én azt látom a projektek során, hogy elindítunk egy első AI bevezetési projektet, ami mondjuk egy szemmel látható 3-4 hónapos sprint egyébként, tehát rövidebb, és az első ilyen quick win bevezetés során jönnek felszínre azok a kollégák, akiknek ehhez abszolút van affinitásuk. És lelkesek. Egyébként is már kiderült, hogy ők már otthon csináltak custom GPT-ket, meg agenteket raktak össze, és ott derül ki egyébként a projekt során, hogy a Tibor az már tök jó dolgokat csinál. Csak ugye témává kell ezt tenni, tehát be kell vonni mindenképpen a kollégákat, és ott ki fog jönni az a jó pár kolléga, aki egyébként nagyon lelkes. Championok, vagy ambasszádorok, vagy power userek, vagy bárminek lehet őket hívni, de hogy mindig van ilyen, és pont ezért szoktam ajánlani az ügyfeleimnek, hogy kezdjük a picivel, és a picinél egy csomót tanulunk, meg a picinél feljönnek majd azok a kollégák, vagy felszínelnek azok a kollégák, akik utána a nagyobb volumenű projekteknél már abszolút a váza lehet a csapatnak. Tegyük fel, hogy az derül ki a felmérésből, hogy nem érett a szervezet rá. Kicsit az is érdekel, hogy ezt honnan, tehát hogy ezt így ki lehet jelenteni. A másik viszont, hogy mit tudunk tenni. Tehát, hogy nyilván azt nem tudjuk mondani, hogy hát nem érett, akkor nem vezetünk be semmit, akkor maradunk így még egy évig, hanem valamit kéne tenni, hogy éretté váljon. Mit lehet tenni szerintetek? Tehát ezt én úgy szoktam ajánlani mindig, hogy támadjunk 2 szinten. Tehát minden cégnél vannak fehérgarérós irodai dolgozók, meg olyanok, akik laptoppal rendelkeznek és információval is foglalkoznak. Én azt mondom, hogy nekik adjunk egy nyelvi modellt, tehát magyarul, ha Microsofton van a cég, akkor kapcsoljuk be, vagy tegyük elérhetővé a Copilotot, és adjunk nekik egy oktatást. Ez az 5 előfeltételből egyébként a 2, ami kell ahhoz, hogy ez a személyes eszköz használat, ez így szányra kapjon. Miért fontos ez? Ettől még egy nagy, komoly core üzleti folyamat lehet, hogy nem fog megjavulni. De mit hoz? Szemléletet hoz. Tapasztalatot hoz. Tehát onnantól kezdve, amikor a kedves kolléga látja azt, hogy én eddig ezt tényleg 2 órán keresztül csináltam, viszont most meg tudom csinálni fél óra alatt, mert megkaptam a licenzt, megvan hozzá az oktatás, látom, hogy hogyan kell ezt használni, onnantól kezdve ő már más szemmel tekint erre. Tehát ez az egyik szint, ez a személyes eszközhasználat, vagy személyes hatékonyság szint, amit én mindenképpen ajánlok, már csak azért is, mert ha foglalkozunk vele, hanem a kollégák használják. Ugye, és akkor ott a Shadow AI kérdése, amiről te biztos nem akartam hagyja megkérdezni, behozza magától. Nem akartam kinyitni azt a szelencét, a Pandora szelencéje, ez a Shadow AI, és Shadow IT, igen. Az emberek úgy is használják, tehát egyszerűbb, hogyha azt mondjuk nekik, hogy figyelj, inkább akkor használjátok ezt, és akkor nem mennek ki a céges adatok. És akkor legalább legyen kikapcsolva a tanulási módja, jó? Igen, köszönjük szépen, tanult kollégák. Szóval ez az egyik belépési szint, és a másik pedig mondom, hogy választunk ki 1-2 olyan üzleti problémát, vagy fájdalompontot, ahol meg valamilyen fejlesztést tudunk eszközölni, és ha tudunk sikereket fölmutatni, tehát látják a kollégák, hogy akik ezzel foglalkoztak, azok élvezték, érdekes volt, bővült a tudásuk, nőtt egyébként a munkaerőpiaci értékük. Nem elhanyagolandó. Igen, ez fontos. És jobb lett a munkájuk, gyorsabban tudnak bizonyos dolgokat létrehozni, onnantól ez nem rábeszéli, tehát onnantól ez már nem rányomom, pusolom az emberekre, hanem ez egy ilyen pull lesz, hogy egyre több vezető jön majd elő, hogy őt is érdekelni, tudja, hogy a versenytárs is csinálja, már valamik eljutunk oda már, hogy tudod, ez kezd már egy kicsit ciki lenni, hogy én ezt full elutasítom. És onnantól ez már egy ilyen öngerjesztő dolog lesz. Ez nagyon érdekes, hogy az MI előtt is voltak ilyen hullámok, meg körök, ugye volt, amikor azt mondtuk, hogy robotikus folyamat, automatizáció eszköz kell, mert lemaradunk, volt, amikor azt mondtuk, hogy felhőbe kell menni, mert lemaradunk, volt, amikor de régen volt, hogy adattárház nélkül le fogunk maradni. Tehát, és ott ugyanez volt tulajdonképpen, hogyha sikerült megfogni magát az értéket,
akkor jöttek sorba az újabb vezetők, hogy hát nekem is volna ötletem. De most tulajdonképpen, hogyha a Big Data vonalon elindulunk 2009-től, és valaki megvalósított egy borzasztó jó adattárházat, az AI bevezetésénél most mekkora lépés előnyben van. És ugye ezt mondtam el valamelyik projektben az egyik vezetőnek, hogy emlékeztek, hogy ez az AI projekt ez 2009-ben kezdődött. És így jót mosolygott, hogy tényleg, és hogy akkor milyen nehéz volt bennünket rábeszélni. És mondom, pedig most rendben van az összes adat, és mondom, mindenki másnak legalább 3-5 éves projekt csak az adatoknak a rendberakása. És hogy mennyire érdemes előre gondolkozni egy ilyen típusú projektben. Arról nem beszélve, hogy most például kiegészíteni szeretném, hogy a szervezet érettsége, meg a szervezet látásmódja, az tök nincs pariban. Tehát nekem ki kellett fejlesztenem egy saját módszertant arra, hogy meg tudjam nézni, hogy látják a céget a vezetők. Mennyire látod fontosnak az érzékenyítést? Hát szerintem nagyon fontos. Én szerencsém van, mert általában a vezetői csapatokkal kezdem a munkámat minden szervezetbe, és hogyha a vezetői csapat meg már érti és látja, akkor ők ennek az élére tudnak állni. És ugye ez nem változott semmit ahhoz képest, ami a többi téma egy szervezetben, hogy mindig jó, hogyha a vezetők ezt kitűzik az zászlókra, és példamutatnak, és előjárnak, mert túl sok olyan szervezetfejlesztést láttam, ahol az volt, hogy fejlődjetek. Nekem nem kell semmit változtatni a mostani viselkedésemen, de majd ti, munkatársak, ti majd megváltoztok, és hogy szerintem ez nem így működik, de egyébként legtöbbször tényleg a tulajdonosok, a vállalatvezetők azok, akik látják ennek leginkább a szükségességét, és akkor ők hozzák be. A másik oldal meg, ami belépő szokott lenni, nagyon sok HR vezetővel beszélek, mert a másik oldal, ami szokott lenni, ez a képzési oldal. És akkor már volt olyan HR vezető, aki nekem panaszkodott, hogy figyelj, én a képzésekért felelek, de most már nyakamba szagadt ez az egész AI transformáció, és én nem láttam, hogy hogyan tudom ezt én csinálni, mert én csak a HR-t viszem. Tehát alapvetően ez továbbra is szerintem egy üzleti kérdés kell, hogy maradjon. De nem is IT. Tehát, hogy... Nem is IT, bizony. Igen. Ez nagyon jó, hogy ti magatoktól ebbe az irányba tereltétek, mert így nagyjából pont itt szerettem volna megérkezni így a végére az adásnak, hogy az Emminek nem csak az a közvetlen káros vagy veszélyes működése van, amit az előbb beszélgettünk, így a személyes szinten az agyunkat mennyire használjuk, és így tovább, vagy az érzelmi intelligenciákat rombolja, hanem ennek van egy társas oldala is. Tehát nyilván magánoldalon, már a kapcsolatokban, a társkapcsolatokban nagyon jól látszik, hogy hát az Emmi az sosem mondja, hogy nem érek rá, az Emmi az mindig kedves, és hadd ne soroljam, tehát hogy egy baráti, vagy egy ne adj Isten házastársi és egyéb társkapcsolathoz képest elképesztő konfliktusmentes dolog. Intim vagy minket bántó, feszítő dolgokról beszélgetni az Emmivel. És aztán ember legyen a talpán, aki ezt nem kezdi el tudat alatt elvárni az emberektől is. Viszont mi a helyzet a munkahelyen? Tehát, hogy vajon látszik-e az, hogy hogyan hat a terjedő Emmi használat, hogy én mondjuk megkérdezhetem a főnök helyett az Emmit is arról, hogy, vagy megkérdezhetem a kollégám helyett az Emmit is arról, hogy főnök beosztott viszonyokra, csapatmunkának a dinamikájára, felelősségvállalásra, bármi ilyesmire. Bocs, hogy ilyen nehezet kérdezek, de az eddigiek voltak a bemelegítés, jó? Saving the best for the last. Szóval tehát én azt gondolom, hogy a vezetőknek most nagyon nehéz dolguk van. Egyrészt ugye általában a legtöbb szervezetben a vezetők az idősebbek, és ugye a beosztottak a fiatalabbak. Úgy nagy átlagban azért ezt így kimondhatjuk, mert hogy van egy ilyen progresszió, ahogy megyünk fölfelé ugye a szamár létrán. És a fiatalabb korosztály meg már, ahogy te is mondtad, ugye, hogy belenőtt kezébe a mobiltelefonnal született akár, és sokkal erősebb affinitása van. Úgyhogy most kezd kialakulni egy ilyen, hogy a munkatárs az már nagyon látja és tudja használni, és a vezető még kevésbé érti. Ez egy feszültséget okoz ezen a téren. És ez egyébként szerintem nehéz váltás a vezetőknek, mert régen ugye a domén, a szakmai tudás, a több évtized alatt felhalmozott szakmai tudás, az volt az egyik támogatója az én tekintélyemnek, jobb esetben, ha nem erőből akartam menedzselni egy csapatot. És ma már ez
részben eltűnőben lehet azért is, mert amit te is mondtál, hogy jó, lehet, hogy neked van 20 évtizedes szakmai tudásod, de én megkérdezem az AI eszközt, és annak meg 10 millió évtizedes szakmai tudása van ugyanabban a tárgyban. Na és akkor ilyenkor mi a helyzet? Úgyhogy ilyenkor indulnak el nagyon érdekes dinamikák a szervezetekben, amit én látok, és alapvetően ez meg tudja változtatni a kultúráját az adott csapatnak teljesen. És ha a vezető nem tud ehhez nyitottan hozzáállni, és befogadóan hozzáállni, hanem továbbra is a régi minták szerint, akár a rossz minták szerint erőből próbál lenyomni, meg elutasítani, meg így irányítani, akkor nagyon hamar elveszti a kredibilitását. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy nagy váltás mindenkinek, munkatársaknak is, vezetőknek is, tulajdonosoknak is, minden szinten, mert alapvetően ez, amit látni kell, és te is jelezted, hogy nem IT-hoz tartozik. Ez nem egy IT téma. Ez üzleti. Ez egy üzleti téma, és igazániból az én ügyfeleimnél, amikor megvalósítunk, a munka dandárja az nem fejlesztés, meg IT, hanem az emberi folyamatok, döntések, információk, képzés, megbeszélések, tervezés, ez a legnagyobb feladat ebben az egészben. Sorry? Nehéz honnan elkezdeni azt a gondolatot, amivel amúgy is egyetértek. És azon gondolkoztam, hogy mi az, ami kimaradhatott, vagy mi az, amit még hozzá lehet tenni. Tehát mind a kettő igaz. Szerintem ki nem marad semmi. Ami viszont hozzátehető, hogy 4 generáció, és máshogy működnek. A generációk közötti különbségben el kéne azon gondolkozni, hogy a digitális kultúrává, amikor átcsap egy szervezetben a digitális kultúra, akkor a vezető annak milyen típusú feladatokat kell végeznie. Ez egy fontos dolog. Tehát, hogy én, mint vezető, valóban igaz-e, hogy csak én vagyok, és ez sajnálatos módon ki kell mondanom, hogy a narcisztikus vezetőkre hat a legnehezebben, hiszen őt innentől fogva felül lehet bírálni. Tehát, ha kapok egy levelet, én azt beteszem a ChatGPT-be, és azt mondom, hogy értelmezd. És akkor ebből mondjuk 10-ből 10-szer kiderül, hogy egyébként ez egy passzív-agresszív fenyegetés, akkor én azt kérem a ChatGPT-től, hogy légy szíves, akkor válaszolj megfelelő módon erre a levélre, amivel a túloldal nem fog tudni mit kezdeni. Tehát ez szemmel jól láthatóan egy oda-vissza feszültség, de technikailag egy vezető azért attól vezető, hogy irányít. Ebben van-e az a mentális egészsége, felkészültsége, önismerete a vezetőnek, hogy azt mondja a fiatal kollégának, hogy tessék, mutasd meg, hogy te hogy csinálnád. Értitek a vezetők közti különbséget? Tehát, hogy abban, amiben én szocializálódtam, vagy mi szocializálódtunk, hát egy ilyen mondatnál a legjobb esetben mondjuk megköszönik a munkádat. De itt nem. Tehát, hogy én azt szeretném, hogy olyan embereim legyenek, akik önállóak, kreatívak, bombáznak ötletekkel, és az én eddigi tudásom az arra van, hogy van egy nagyon jó ötlet, amit odahoznak ChatGPT-vel, meg van az a valóság, amiben én rá tudok világítani a gép és a valóság közötti különbségre, hogy figyeljetek, értem, hogy ezt írtad, de azt a 2 paramétert azt beírtátok, hogy vegye figyelembe, mint változó. Tehát, hogy oké, hogy azt írtad be neki, hogy menj ki a boltba teért, de hogy van egy ajtó. És hogy tehát így át fog menni a falon, és lehet, hogy föl kéne paraméterezni arra, hogy van ott egy ajtó, amit meg kell fogni a kilincset, le kell nyomni, ki kell nyitni. Ja, tényleg. Na, tehát szerintem ez az üzleti gondolkodás a vezetők szintjén egy nagyon fontos plusz gondolatot kéne, hogy hozzon, és minden adásban el kell mondanom, hogy és ez lenne a HR feladata a fejlődésben. Teljes mértékben egyetértek. Nekem szintén csak kiegészíteni valóm van, és semmi cáfolat, és semmi zárójel. Szerintem azok a vezetők, akik valóban arra építették a karrierjüket és a pozíciójukat úgy akarják megtartani, hogy ők akarnak a legokosabb és a legbölcsebb és a legtapasztaltabb lenni a teremben, és mindenki más ez alatt maradjon, azok halálra vannak ítélve. Nem is akarok erről vitatkozni, majd az élet eldönti. Azok a vezetők, akik arra építették a karrierjüket, hogy őket nem lehet megkérdőjelezni, és mondjuk ki, hogy narcisztikusak, azok nagyon-nagyon szenvednek. A jó hír, hogy sokáig már nem fognak szenvedni.
Viszont fölértékelődnek olyan dolgok, amit egyébként az én értékrendemben nagyon központi szerepet kapnak, amit viszont az MI egyáltalán nem csinál. Az egyik ilyen szerintem a felelősségvállalás. Lehet, hogy hosszú sort is lehetne, én nem fog talán csak 2 mondani, az egyik az biztos, hogy a felelősségvállalás. Tehát az MI az mindenféle tudást neked odarak, még folyamatot is, még honlapot is épített, kreatívan is dolgozik, de egy szerződésnél helytállni továbbra is te fogsz, mint aláíró, de egy kollégát felvenni vagy kirúgni továbbra is még jó ideig te fogsz, mert jogilag nem teheted meg, hogy rábíztam az AI-ra, bocsánat, tehát ez sajnos nem. Tehát a felelősségvállaló emberek, akik hajlandóak helytállni azért, amit vállalnak, azok szerintem fölértékelődnek egy ilyen környezetben. A másik pedig az üzleti kapcsolat építés, fenntartás, és akár a szerződéskötésig, a kézfogásig terjedő, most ez persze férfias, értsétek jól, terjedő folyamat végigvitele, az továbbra is elég erősen szerintem vezetői feladat. Balázs. Amit a legtöbbször előadásaimban, meg a kurzusaimban szoktam a végén így összefoglalva, hogy mit tegyünk, ha mondjuk holnap nem vagyunk még készek arra, hogy AI-t használjunk. Mert egy csomó olyan helyzet van, meg nagyon sok kisvállalkozás minden, aminek ez még mindig távoli. És ezt tökre elfogadom. 1. Képezni magunkat, meg ismerkedni ezzel a dologgal tudunk. 2. Az adatainkat azt elkezdeni összegyűjteni, hogy hol vannak az adataink, milyen formában, papíron, elektronikusan, teljes körűekkel, nem, ezt meg tudjuk csinálni. 3. Elkezdhetek esetleg gyűjteni új adatokat, vagy mérni dolgokat, amiket eddig nem mértem, mert tudom, hogy lehet, hogy ha nem most, akkor fél év múlva, 1 év múlva, 2 év múlva ennek relevanciája lehet, és erre majd lehet, hogy tudok építeni valamilyen AI-os megoldást. Tehát ez mindenképpen szerintem egy olyan dolog, amivel mindenki el tud ma is kezdeni foglalkozni, anélkül, hogy most ilyen óriás giga AI fejlesztésekbe gondolkozzon, és tényleg én nagyon javaslom mindenkinek, hogy mielőtt elkezd licenszeket vásárolni, fejlesztéseket rendelni, gondolja át, hogy hol tart most a vállalkozása, és hogyha nincs stratégia, mert ez olyan nagyon tanácsadós szó, akkor legalább mik az üzleti céljai? Hány darab ügyféllel akar többet? Ez a stratégia. Így van. Mennyire akarja növelni a bevételét? Igen, és mivel, milyen szegmensben, milyen termékeket, szolgáltatásokat gondol, hogy néz neki szerinte legjobb esetben a vállalkozása 1 év múlva, mi a gap, mi az, amit ebben esetleg az AI tud segíteni. Tehát ilyen egyszerű dolgokon érdemes indulni, mint gondolkozás, és hogyha ez így elvezet valahova, akkor szerintem az már csökkenteni fogja azt a 95%-os bukórátát, mert már legalább akkor a jó problémákkal foglalkozunk. Ez van, srácok. Itt a vége. Lejárt az adásidő. Hát lenne még mondanunk, talán majd máskor. Balázs, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél hozzánk. Nagyon szépen köszönöm a meghívást. Köszi.